Szevasztok, srácok, üdvözlök mindenkit a mai videóban. A mai videóban Glitch-el fogunk szétkúrni egy szervert. Szia, Glitch! Szevasztok, szia Pixel! Halló. No, a mai nap... Találtunk srácok egy ilyen DGT gang szervert. Meg egy Guys SMP-t is. Igen, és az is DGT. Nem tudom. És akkor kezdjük is el. Jó. Bannolom ki az embereket, te töröld a csatornákat. Várj, de még a szöveget. Azt... Kezdhetem? Várj, a szöveget azt leírom neked. Hogy... Nem, azt majd én leírom. Írd le a szöveget. Bad boy. Jó, majd bemásolom, ha kész vagy velük. Jó? A csatornákkal. Jó, de gyorsan Jó. csinálod. Jó. Bannolj ki minden. Kérdőjel. Van. Van. Először is a piros nevűeket bannolsz ki. Téged, ne? A DGT kiscsavargót és a Noelt. A DGT kicsavargót nem tudom. A Noelt. De ő ki tud minket akkor kúrni. Nem? De ő ki tud minket kúrni, nem? Ki tud, csak nem jön rá, hogy. Ja. Na, lehet? Lehet? Jó. Oké. Jó. Där. Där. Jó, nyugi törlöm. Där. Kérdőjel van. Kukac. Kérdőjel van. Kukac. Fodor Levente. Kérdőjel van. Jó. Kitörölted, látom ezeket. Küld el. Vagy csatorna létrehozással. Jé, de szeretem. Én is. Kacok erre már iratkoznak fel. Hacked. Bye. Hacker Duo. Küld már el. Várjál, beküldöm ide és innen majd másolod ki. Küld már el. Beküldtem az elsőbe. Kérdőjel van. Kérdőjel van. Kukac Balázs. Szerettem a munkánkat. Azt figyeld, látod? Azt figyeld már, mennyit csináltunk. Szeretlek. Szeretnétek még amúgy ilyen videókat látni, akkor mindenképpen szóljatok fel. Ugyanis lesz Jó, és még most ilyen... bemáld az összeset. Erre még csinálom a bannokat. Bemáld szét az Kérdőjel összeset. ban. Kukac. Tehát de lássak, majd egy szétkúrtuk. Kérdőjel van. Kuka. És van még egy még. Ebben a videóban 2 videót kúrunk szét. Vagy ne, tudod, szerintem bontsuk 2 videóra, jó? Igen. Pixel. Jó. Oké, tökéletes, mindenkit kibannoltam. Szerintem bontsuk 2 videóra. Jó, HP-t. spammelek. Szeretnék, de még amúgy.
ilyen videókat mindenképpen húzok fel. Ugyanis készülünk még ilyenekkel, szóval nagyon szuper lesz. Azok legjobb. Legjobbak vagyunk. Szeretlek. Ennyi. Jó, csak egyszer volt Ennyi az egész. probléma. Legalábbis egyszer mutattak ki, így a... Ennyi ez a szar. Jó, ezt hittem megvan, szerinted kis csavargó mit fog szólni? Majd írjunk be a live-jára, mert most amúgy live-ol. Előbb így. Már egy kicsit. Megfúrnék egy kicsit talán. Írok a live-ra, jó? Jó. De még nem, már kicsit. Vissza se vettem még. Pedig jön neki szerintem az értesítés. Jó. Ezzel szerintem végeztünk. Ja, a community-ben szétkúrjuk az SMP-söt. Legyetek itt, szevasztok!